Üdvözlök mindenkit ebben a mai videóban, én Mr. Papi vagyok. Ma megpróbáljuk újjáépíteni a Real Madridot ebben a lifestyle módban. Vinicius, Militao, Camavinga, Alaba és Carvajal is sérültek. Tehát őket így kezdésből ide le is hoznám. Azok lányok, így nézünk ki, hogy Courtois, Mendy, Asensio, Rüdiger, Garcia, Modric, Bellingham, Valverde, Mbappé, Endrick és Rodrigo. Vannak a sérültek közül Camavinga azt hiszem 4 hétig, Vinicius 4 hétig, Alaba 4 hétig, Carvajal meg Militao 7 hónapig nem lesznek. Szóval őket sok időre, többieket picikét kevesebbre vesztettük el. Addig így fogunk kinézni, amíg ők nem térnek vissza. Így vág. Akkor is úgy állunk, hogy a kalendárban nézzük az Athletic Bilbao elleni meccsünket. Ugye már a valóságban tudjuk, hogy kikapott a Real Madrid, itt most megpróbáljuk megnyerni a mérkőzést. Eddig játszik a Bilbao. Mendy dob egy hátast. A Barca már vezet, vagy nyert az előző fordulóban, azt nem tudjuk. És Iñaki Williams lő, és mellé Courtois, Rüdiger, Mendy, Bellingham, Mbappé. Indítja Bellinghamet, Bellingham, és szöglete jött a Real Madrid. Endrick passzja vissza Modricnak. Modric adja be, Valverde érkezik, ahhoz lő, gól! Vezet a Real Madrid 1-0-ra a Bilbao ellen a 28. percben. Lefújják az első félidőt. Egy olyan cserét nézünk meg, hogy Mendy, Garcia ilyen csere, és bejön Vázquez ide. És igazából más nem kell, ez így jó. Ez így jó. Jó, várjál, még kíváncsi vagyok, hogy eddig kinek kiállás értékelés kapott. Mbappé nem jó, Endrick nem jó, Rodrigo nem jó, Bellingham nem jó, Valverde nagyon jó, Modric nagyon jó, Mendy jó volt, Garcia nem nagyon csinált semmit, Asensio jó volt, nem, Asensio, Rüdiger nem csináltak semmit, Vázquez ugye most jött be, és Courtois is jó volt. Attól még hagyom a csapatot így. Sanket. Asensio megszerzi a labdát. Nem jó passz Asensiónak, és így üresen marad a védelem. Guetterza, Rüdiger kilép, és Sanket. Sanket lő, gól, egyenlít a Bilbao. Endrick. Bellinghamnek rakja a labdát. Bellingham rakja ki a szélre Mbappénak. De Mbappé nem tud vele mit kezdeni. Iñaki Williams megy nagyon. És Rüdiger nem tudja megállítani, visszapasszolja. Sanket. Fran Garcia rosszul csúszik, gól. 2-1-re már az Athletic Bilbao vezet. Mbappéhoz a labda, Mbappé befele viszi. Indítja Endricket. Endrick lő, gól! A 82. percben egyenlít a Real Madrid. 2-2. Fújják a meccset. A Real csak egy döntetlen tér el idegenben a Bilbaónál. Még mindenki sérült sajnos. Nem tudunk rotálni. Igazából mehet is a mérkőzés, reméljük. Sikeresek leszünk a mai meccsen. Reméljük a Gironát elverjük, és akkor talán megtartjuk a 3 pontos hátrányunkat, de hogyha
a Barca vesztene, és mi nyernénk, akkor följönnénk ugyanannyi pontra, holt versenyre. Arda Güler. Mbappét indítja Mbappé. Senki nem jön neki. Nagy labda, de Rodrigo nem éri be, de az még jó lehet Mbappénak. Ceballos. Modricnak Modric. Elveszíti. Vissza Modrichoz a labda. Rodrigo Mbappéhoz végre eljut egyszer a labda. És pedig Mbappé már nyomta a passz, de leszerelték Porto. Mitchell, Giettezés. Kiment a labda. Vázquez. Rodrigo. Mbappénak a nagy labda. Elkezdeli Mbappé. Lő! Gól! A 89. sőt, bocsánat, a 90. percben megszerzi a vezetést a Real Madrid Mbappé góljával. Vezet a Real Madrid 1-0-ra. És le kell fújni a meccset. Le kell fújni. És lefújták. Ott van, vezet és nyert a Real Madrid. Megnyerte a meccset. Meg kell nyerni ezt a meccset is. Hát nincs mese. Nézzük, Andrik. Bellingham. Ugye BL meccs. Ez felemeli, kivezeti a labdát, mert nem figyeltem oda. Ugye ez már BL meccs. Lukman. De Ketelára. Lukman. Bellingham megszerzi. Valverde. Arda Güler. De Ketelára. Amíg becsúszás Valverde, Lukman. De Ketelára. És rettegóni. Átemelik, gól! Vezet az Atalanta nagy meglepetésre. Nagyon nagy a meglepetés jelenleg. Pedig a Reálnak azért a BL-be javítani kéne a formáján. Endrick. Zanioló. Endricknek nincs meg a labda. Güler. Tekételára. Zanioló. Felamelinek megvan. Arda Güler. Túl hosszan tolja meg magának. Rettegóni. Zanioló. Lukman. Jön Courtois. Arda Güler. Nagyon rossz a passz tőle. Rettegóni lő mellé. Rüdiger. Garcia. Brahim. Endrick. És elveszik tőle. Zappa, Costa és Asensio elvel egy egybe Rüdigerbe belerúgják, és Asensio blokkol. Híha! És ez büntető lesz bizony. Hát ez büntető, és 2-0. Lucas Vázquez. Bellingham. Indítja Endricket. Mehet Endrick. Lő! És védi a kapusuk. Lukman. Zanioló. Hát ez eddig meglepetés, hogy 2-0-ra már megy a Bergamo Calcio.
Valverde nagyon szép szerelés. Güler. Milyen rossz passz ez már Gülertől? Rüdigernek nincs meg. Gól 3-0. Lucas Vázquez. Milyen passzok ezek? Hát úgy látom, hogy kellene Modric, de ő se fog sokat segíteni. Lucas Vázquez. Endriknek a labda. Lő, de védi a kapusuk. Szöglet. Bejön Modric, most. Modric fogja elvégezni. És nem jó. Nem volt jó ez a taktika. És fél idő. Modric bejött, hát akkor ha már ezen, akkor fiatalokat játszassuk. González jön. Megjön a Jakobo. Hadd játszanak picit. Sokat úgyse fognak játszani. Főleg, hogyha már visszatérnek a játékosok sérülésből. Ederson. Deron. Modric megszerzi a labdát. Indítja Endriket. Endrik mehet. Nem tudja belőni. Modric lő. Kranjčeč kifédi. És nem tudják befejelni. De kéttelár. Rettegúj. Rettegúj. Ederson. Nincs meg Modricnak. Lookman. Zaniolo. Lookman. González gól. 4-0-ra megy az Atalanta. Endrik, Modric. Vissza Endriknek. Valverde. Güler. Nagy labda Modricnak. És elveszik Modrictól. Visszaszerzi. Megy a bepassz, de nem mozognak eléggé a labda felé. Zaniolo. Lookman. Zaniolo. Lookman. Jakobo nagyon szépen becsúszik. Ferland. Fran. González. Valverde. Güler. Endrik. Nem jó. Valverde. De lerántották Valverdét. Nem fújja le. Zappacosta. Fran Garcia Asensio fejeli ki. Modric. Becsúszik Modric. Szabálytalan volt. Sárga lap Modricnak. Lookman lő. Fran González fogja. Garcia. Lucas Vázquez. Ederson. De Ketelaere. Lookman. Les. Vázquez.
Mendy. Rossz a passz. Zanioló. Güler. Hát de összeesik. Az meg összeesett ott a pályán. Hát ez így nem volt eléggé jó. Nézd meg a performance-eket. Modric 7-1-essel lett a csapatunkban a legjobb. Na, köszönöm, hogy ezt a videót megnéztétek. Én Mr. Papi voltam. Sziasztok!